Sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Örülünk, hogy eljöttetek. Jó, hogy itt vagytok. Kérünk benneteket, hogy foglaljatok helyet. És akkor a mai programunkat azt el is kezdjük. Tényleg hálásak vagyunk annak, hogy ennyien eljöttetek, hogy érdeklődtök, hogy itt vagytok. Reméljük, hogy mindenki számára egy nagyon tartalmas nap lesz. Én elmondanék egy-két dolgot Lak Tiborról, aki az előadónk, és köszönjük szépen, hogy eljöttél, és a kedves feleségét, Eszter nénit. Én Eszter néninek hívom, én csak így tudom hívni. Jó? Láttam gyerekeket, akik bejönnek, és akkor ez most csókolom, vagy most szia, most mi legyen. Tibi bácsi, Eszter néni, így, és hogyha mindenki Tibi bácsi és Eszter néni ül itt. Tibi bácsi, ő 45-ben született Magyarországon, az 56-os magyar forradalmat követően a családjával együtt ment ki az Egyesült Államokban, oda emigrált, és 68-ban mérnöki diplomát szerzett a Los Angeles-i Kaliforniai Egyetemen. És egy-két dolgot így a munkássáról, azt most felolvasnám, ne orruljatok meg, ez nekem nincs a fejemben, úgyhogy én azt fel fogom olvasni, a munkásságát. Tibor az amerikai űrprogram 40 éves veteránja, a hajtóműrendszerek tervezésének és elemzésének elismert szakértője, jelentős mértékben hozzájárult az Apollo Hold program, a Space Shuttle és a fejlettebb hordozórakéták tervezéséhez. Lak Tibor 90-ben az év Rockwell mérnökének választották, 98-ban pedig a Boeing Technical Fellow címet kapta meg. Tagja volt a Boeing Sea Launch hiba felületvizsgálati bizottságának, valamint tanácsadója volt a Taurus 2 közepes méretű teherbírású hordozórakéta tervezésében és integrálásában a Mid-Atlantic Regional Spaceport földi üzemanyagellátó rendszerének. A meghajtási rendszerek alkalmazása terén 11 amerikai és nemzetközi szabadalmi díj nyertese, 2016-ban a Magyar Mérnök Akadémia tiszteletbeli tagja lett. Ezeket pont majdnem megjegyeztem, de nem sikerült, ezért olvastam fel. Mintha csak magunkat mutatnám be. És akkor Tibi bácsi az elmúlt 50 év tudományos felfedezései alapján tart nekünk előadást és bemutatót, és nem mondom meg, hogy miről, hanem ő most eljön, és el fogja mondani, hogy miről fog beszélni. Úgyhogy tényleg hálásak vagyunk, hogy itt vagytok. Tibi bácsi, gyere kérlek föl. És hogyha megengeditek, és nem veszitek rossz néven, és te sem, akkor azért egyet imádkoznék még érted. Légy szíves. Istenünk, köszönjük neked azt, hogy te itt vagy, köszönjük azt, hogy szeretsz bennünket, köszönjük a Bibliát, köszönjük neked a te szavadat, és köszönjük azt a hitet, amelyet kapunk tőled. De köszönjük azt is, hogy vannak olyan emberek, akik utána mennek, és tudományos alapján is vizsgálják a világűrt, a Földet, és köszönjük, hogy különböző bizonyítékokat találhatnak arra, hogy a Biblia igenis hiteles. Köszönjük, hogy a te új lenyomatod itt van a Földön. Köszönjük, hogy az egek hirdetik a te dicsőségedet, és köszönjük most, hogy erről hallhatunk előadást. Istenünk, kérlek, hogy áld meg Tibi bácsit, és adj az ő szájába szavakat, sok-sok magyar szót, hogy ezek mind eszébe is jussanak, és köszönjük, hogy itt lehetünk. Amen. Amen. Köszönöm szépen. Szívesen. Jó reggelt kívánok! Örülök, hogy eljöttetek, és köszönöm a meghívást, mert ez a kedvenc témám, erről nagyon sokat szeretnék beszélni, az özönvízről, mert ez fontos. Gondolom, hogy ti is úgy látjátok, hogy egy jó meglátás az özönvízről, az fontosabb a mi hitünkre, mert megerősíti a hitünket a Bibliában. A világ ezt az egy témát, az özönvízet, ezt majdnem, hogy kineveti, hogy ez nincsen tudományos alapja. Amit szeretnék csinálni, hogy a bemutatásban a mostani felfedezések alapján, hogy mennyire igaz, amit a Biblia leírt 1000 évekkel ezelőtt. És olyan dolgokról írt le a Biblia, amit most fedeznek fel. Az elmúlt 50 évben olyan dolgokat találtak fel, amit azelőtt nem tudtak, és majdnem, hogy az emberek féltek, hogy hát talán a Biblia ebbe nem jó írja le. De azért fontos szerintem, hogy tudjuk, hogy a Biblia igaz, mert ha ezt nem hisszük, hogy ez igaz, akkor
kételkedünk, hogy vajon mi van még a Bibliában, amit nem biztos, hogy igaz. És a kritikusok ezt felhasználják, hogy a mi hitünket megdöntsék. Úgyhogy erről szeretnék, több része van ennek az előadásnak. Először az özönvízről fogok beszélni, utána a dinoszaurusz halála, akkor a jégkorszakról, és a negyedik rész, ahol a kontinensek elváltak egymástól. Ez mind egyszerre történt, ahogy majd remélem meglátjátok. Azt garantálom, hogy ezután egészen más kép fogjátok látni az özönvizet. Ha nem tetszik, akkor kérjétek vissza a belépő díjat Andrástól. Ő megmondta, hogy vissza fogja adni. Szóval ezt azért neveztem úgy, hogy a tudományos vizsgálat, a Biblia. Mi az a tudományos vizsgálat? Mi az a tudományos vizsgálat? Mert ez majdnem, hogy a tudomány és a Biblia tanulmányozás majdnem, hogy ellentmond egymásnak. De mit értek az alatt a tudományos vizsgálaton? A tudományos vizsgálat az abból áll, hogy megnézzük az adatokat, ami akármilyen teória vagy miről beszélünk, megnézzük az adatokat, és összhangba hozzuk minden adat, ami létezik, az írásbeli vagy pedig fizikai adat, egy hangba kell, hogy jöjjön. Mert ha ezt megtesszük, akkor megtudjuk, hogy tényleg mi az igazság ebben. Ahogy majd kimutatom, hogy az evolúciós, nagyon sok adatot kihagynak, mert azért hagyják ki, mert ezzel nem passzol az ő teóriájukhoz. És nem csak, hogy kihagyják, hanem bevallják, hogy nem értik, hogy mi történt. Remélem, hogy ezután, az előadás után olyan kérdéseket, amivel ők nem foglalkoznak, vagy teljesen kizárják, értelmes lesz előttetek. Több témáról fogok beszélni. Az egyik, amiről az evolúciós nem beszélnek, az, hogy ahogy meglátjátok, hogy a Szahara sivatagban most teljes homok tölti be. 5000 évvel ezelőtt a Szahara sivatag zöld volt, állatokkal tele volt, nyüzsögtek az állatok. Erre nincsen válaszuk, hogy mi történt. Van válaszuk, de amikor megmutatom, hogy mi az a válasz, meglátjátok, hogy mennyire nevetséges. A másik, amiről az evolúciósok nem beszélnek, hogy mi a permafrost. A permafrost ez egy ilyen jégsár keverék, ami az északi vidéken van, és ezt nem tudják, hogy jött létre, hogy a jég és sár összekeveredett, és a helyeken majdnem 1000 méter mély. Szóval nem csak egy kis réteg, hanem óriási. És ezekben a permafrostban találnak a ősemlős állatokat, dinoszauruszokat is egyúttal. De nincsen magyarázatuk, de majd meglátjátok, hogy ez mind az özönvíz alatt történt. Mostanában fedeztek fel, hogy dinoszaurusz fosszíliákat nem csak a száraz földön találtak, hanem az Antarktiszon is találtak. És nem csak egy, hanem rengeteget. Az Alaszkában és az északi sarkon körül találtak dinoszaurusz csontokat, ami megint nem tudnak mit mondani, hogy ez hogy került oda, mert ennek jó pár millió évvel ezelőtt kellett volna, hogy legyen. Mi okozta a jégkorszakot? Megint meglátjátok, hogy ez nem 10 000 vagy 100 000 évvel volt a jégkorszak, hanem ez is az özönvíznek a konzekvenciája lett. Miért és mikor váltak el a kontinensek? Megint itt egészen más a tudomány, az evolúció felfogás, hogy a kontinensek 100 millió évekkel ezelőtt történt.
De a Biblia megemlíti a kontinensek elválasztását 100 évre az özönvíz után. És majd megmutatom, hogy ez mennyivel a helyesebb, és a 100 millió éveknek mi az alapja, mert nincs is tudományos alapja. Amikor ezt összeraktam, ezt az előadást, rájöttem, és láttam, hogy az özönvíz az, ami egy ilyen egyesítő teória. A fizikában és a más téren mindenkor próbálnak szerezni egy olyan teóriát, ami több dolgokat megmagyaráz. Ha van egy olyan teória, ami megmagyaráz több eseményt, akkor tudjuk, hogy ez igaz. Meglátjátok, hogy ez az özönvíz, ez az az egyesítő teória, ami megmagyarázza a dinoszauruszok halálát, a jégkorszakot, hogy miért van olyan sok homok a Szahara sivatagban, miért halt ki a Szahara sivatag, stb. Úgyhogy. Hát most onnan fogom kezdeni, hogy mikor volt az özönvíz. Mikor haltak ki a dinoszauruszok? Ez a második rész. Mi okozta a jégkorszakot? A harmadik rész. És mikor váltak el a kontinensek? Ez a 3 része ennek az előadásnak. Ahogy András mondta, hogy az utolsó 2 rövidebb lesz, úgyhogy ha kibírjátok, akkor fogjátok élvezni. Noé özönvize, nagyon sokan így képzelik el a Noé özönvizét, hogy egy ilyen hosszú tengeri hajózás volt állatokkal, és ezt a képet mutatom, hogy ez egy nagyon gyerekes. És ezt a világ így nézi a Bibliában az özönvizet, hogy tulajdonképpen ez egy mese. Annak ellenére minden a kultúrának van egy emléke, hogy ez az özönvíz tényleg megtörtént. És nem mindegyiknek olyan pontos, egyedül a Biblia az, ami pontosan leírja, olyan dolgokról ír, amit mondtam, hogy nemrég fedeztünk föl. Szóval nem ez az özönvíz, ami történt. Ez az özönvíz, ami történt. Egy nagyméretű katasztrófa volt. Ez a kép jelképezi azt, hogy itt a Föld jóformán szó szerint felrobbant, és olyan dolgokat lőtt be a levegőbe, atmoszférába, hogy az egész Földet betemette a sár, homok, jég, és eltemette az élő állatokat, a dinoszaurusz és az emlősöket egyszerre. Hirtelen végük volt. A Biblia ezt mondja, hogy felfakadának a nagy mélység minden forrásai. Tehát ez nem csak az özönvíz, mi arra gondolunk az özönvízre, hogy egy hosszú esős idő volt, 40 éven keresztül esett az eső. Az történt, de majd erről még többet mondok. 40 nap. Kösz. Ezt azért raktam ide, hogy ezt azért mutatom ezt a képet, mert én ezen dolgoztam, ezen a robbanás után ilyen kivizsgálat volt, hogy próbáltuk megállapítani, hogy mi okozta ezt az orosz rakétának a felrobbanását. És talán megkérdezed, hogy mi köze van ennek a Biblia tanulmánynak. Nagyon sok, mert mind a kettő nem voltunk ott, amikor felrobbant ez a rakéta, minden megszűnt és megsemmisült. Az özönvíznél se voltunk ott, de vannak adatok, vannak írásbeli adatok, amit a Biblia leír, olyan részletekbe ír le, ami tudományosan most fedezzük föl, hogy mennyire igaz ez. Ugyanúgy a rakétába is leküldenek információt, amit felvesznek, és utána találnak fizikai rakéta darabokat a Földön. Tehát amit mi csinál, ez a tudományos metódus, amiről beszéltem,
Ezt mind a kettőt össze kell hozni, nem csak a írásbeli adatot, hanem a fizikai adatot. Nem szabad, hogy kihagyjunk valamit, ami nekem nem tetszik. Például nagyon sokan, amikor a Bibliában nézik az özönvizet, részleteket kihagynak, mert nem passzol be a teóriájukba. De egy tudományos vizsgálat abból áll, hogy mindent meg kell nézni, és hogyha be tudod rakni ezeket a részeket, akkor rájössz, hogy mennyire igaz. Igen. Szóval az, hogy nem szabad elvetni adatokat, és akkor így az ember rájön, hogy miért. András említette a háttéremet, nem azért hozom ezt föl, hogy itt valamiféle dicsekedés legyen, hanem Isten megáldotta az életemet, és ezt látom. Hogy olyan dolgokban volt alkalmam részt venni, ami elkészített engem arra, hogy erre a pontra jöjjek el, hogy megvan a technikai hátterem, és a bibliai ismeretem is nem a tökéletes, de ezt mind a kettő felhasználtam, hogy ezt az előadást elkészítsem. Említettem már András, úgyhogy ezt nem mondom tovább, csak mint az, hogy Isteni a dicsőség. Tehát kezdjük el avval, hogy mikor történt az özönvíz. Ez fontos. A kérdés az, hogy meghatározhatjuk az időpontot, hogy mikor a Bibliából, hogy mikor volt. Mert a világ, és amikor azt mondom, hogy tudósok, akkor nem értem azt, hogy nem akarom őket ledegradálni, vagy rosszat mondani, de a világi szemszög az nem fogadja el a bibliai a kijelentéseket. És őt jóformán ellene vannak a bibliai kijelentéseknek, mert nem akarják elfogadni Isten jelenlétét és az Isten valóságát. Tehát őnekik is van egy időpontjuk, hogy mikor volt az özönvíz, mert látják az adatokat, látják a fizikai maradványokat. De ők 100 000 meg 10 000-ről beszélnek, a Biblia meg sokkal rövidebb időről. De kérdés az, hogy tényleg benne van a Bibliában, hogy mikor történt ez? Egyesek, és ezek a keresztényi vezetők is voltak, akik a tévtanítást nem fogadják el a Bibliát, mert azt mondják, hogy nem lehet a Bibliából megállapítani, hogy Ádám mikor teremtette Istent, vagy mikor volt az özönvíz. És ezek az ők okuk, hogy mi nem lehet megtalálni, megállapítani. Először is az egyik az, hogy azt mondják, hogy a hézagok vannak a genealógiában Ádámtól a Krisztus születésig. És az igaz, hogy van, de nem csak a genealógiát kell megnézni, hanem más adatokat is. A másik a kritika abban az, hogy a Biblia beszél a leszármazottról, ahogy Ádámnak volt a fia, és a fiát, stb. És azt mondják, hogy ez a fiú szó héberben, ez többet is jelenthet, nem csak egy közvetlen rokont, hanem ez jelenthet egy unokát, vagy dédunokát, szóval távolabbi rokon. És emiatt ezt hozzák föl, ezt a Biblia verset az Új Testamentumból, hogy amikor Jézus a nemzet vonalát levezetik, hogy Jézus Krisztusnak, Dávid fiának, Ábrahám fiának, és azt tudjuk, hogy Dávid nem volt a közvetlen leszármazottja Jézusnak, de az ő leszármazottja volt, és Dávid se volt Ábrahám fia közvetlen. Tehát ezt hozzák föl, de itten megint egy tévtanítás van ebben, amit akarok kimutatni. A másik kritika, hogy azt mondják, hogy a első Mózes genealógiát nem lehet összeadni a számokat. És én azt kérdeztem, hogy tényleg miért nem? Ki az, aki mondta, hogy ez nem szabad? Le van írva, és nagy részletekben van leadták. Itt van egy példa, és ezt tudom, hogy nem jól látjátok a háttérben, de ezt majd remélem később a videón meg lehet látni.
Itt van leírva a Mózes első könyvébe, a 5. fejezetbe, az Ádámtól az árvízig le van írva, hogy hány évesek voltak a szülők, amikor megszületett a gyermekük. És itt ezen csak azt akarom kimutatni, hogy itt 2 részen jelenik meg az a szó, hogy a fiú. A többiekben csak annyit mond, hogy ő nemzé, szóval ez a Szét nemzé az Énoszt. Nem a nagypapája a nemzete, hanem ő volt az, és az ő képmására volt. Szóval itt annak ellenére, hogy nincsen leírva az, hogy fia, itten tiszta a Bibliából az, hogy itten az atyának a fiáról van szó. De különben itt, ahol megjelenik, arról is tudjuk, hogy Ádámnak a fia volt, mert aztán később beszél arról, hogy a fia volt a Szet. A másik, ahol megjelenik az, amikor megszületik a Noé fia, hogy itt is tudjuk azt, hogy itt a fiáról van szó, és nem valamilyen más a leszármazottról. Hoppá, még egyszer akarok valamit mutatni. Hogyha ezeket az éveket, amit itt leírja, hogy amikor a Szet született, akkor Ádám 130 éves volt. Amikor Éli született, akkor a Szet 105 éves volt, stb. Tehát itt ez van egy idővonal, amit össze lehet adni, és kijön, hogy az özönvíz, amikor Noé 600 éves volt, hogy akkor a Ádámtól Noé 1656 év volt. És ezt nagyon sokan elfogadják, majdnem, hogy nincsen a vita ezen. Azután következik az özönvíz után, hogy a Szemnek születik a Árkfászót 2 évre rá az özönvíz után, és úgy stb. Megy tovább, mint az előbb. Viszi a további az idővonalat. Ez a 3. rész, ahol az a szó, hogy fiú megjelenik. És itt megint tudjuk, hogy a Izsák az Ábrahámnak a fia volt, nem valami távoli rokon volt. Na, és ahogy megyünk tovább, akkor eljutunk a Jákob születésig. És itt van az, ahol megáll a genealógia a Bibliában. Szóval ez a leszármazottja az embereknek. Itt 2108 évre az Ádám születésére. Ez az ábra, ez mutatja itt, hogy ha összeadjuk ezeket az éveket, hogy ki mikor született, kijövünk, hogy az árvíz az 1656-ban volt. Itt vannak a bibliai referencek, amit előbb mutattam. Aztán a második, meg az özönvíz után a Jákobig, amikor Jákob megszületik, és az ő élete. Ezek meg itt van az első Mózes könyvben, tovább mennek a genealógia. Azután, hogy elhagyjuk az első Mózes, utána már nem a genealogyról van szó, hanem eseményekről. A Jákobtól, amikor a zsidók elhagyják Egyiptomot, az 560 év, amikor a zsidók a kivonulás után Egyiptomtól a Salomon haláláig az 516 év. Ez egy kicsit komplikáltabb, és ezt remélem, hogy jobban lehet látni a videóban később, de itt a királyságot vezeti a Biblia le, hogy a északi és a déli a királyságot, és ez 391 év. És végül is a 70 éves a fogságból a Krisztus születéséig 512 év. Tehát ha ezt összerakjuk, akkor egy ilyen időpálya jön ki. Ádám születése, özönvíz, Izrael eljön Egyiptomból, a kirodalom, a Júda és Izrael királysága, amikor a zsidók visszatértek a fogságból, és utána Jézus születése. A Jézus születése Ádámtól 4088 év volt. A Bishop Ussher, amiről biztos hallottatok, ő is
hasonló a számítást csinált a Bibliából, ő 4004 évvel jött ki. Tulajdonképpen nincs nagy különbség, 84 év különbség van, de megnéztem, hogy ő mit csinált, és én láttam, hogy őt hibát követett el. Úgyhogy, de tulajdonképpen mindegy, 4004 vagy 4088, az nagyjából ugyanaz a szám. Itt azt akartam mutatni ebbe, hogy egyesek, amikor nézik, hogy hány évig éltek az emberek az özönvíz előtt, mert itt majdnem 950 év volt az átlag év legalábbis azok, akik a Biblia megemlít. De utána, az özönvíz után hirtelen lecsökkent az élet és amikor már a Jákobhoz érünk, ott már Jákob már csak olyan 150 évig élt. Szóval ezt azért mutatom, mert itt nem arról van szó, hogy talán az özönvíz előtt másféle naptárt használtak a holdra építve, és utána megváltozott, mert ez ugyanabban a könyvben van leírva. Ami érdekes, hogyha megnézzük, itt van a Salamon birodalma, uralkodása, a történelem szerint ő 965 évvel Krisztus előtt élt. Ha ezeket az idő részeket hozzáadjuk, és visszamegyünk, amit a történelmiszek felállítottak, akkor kijövünk az Noé özönvízével 2453 évre. Ha Ábrahámot, szintén Ábrahám a történelmi alapon Ábrahám 2128 évvel Krisztus előtt született. Ha ugyanúgy visszamész oda, majdnem, hogy ugyanazt az időpontot kapod meg. Szóval ez alátámasztja azt, hogy az özönvíz nem csak a Bibliának alapban alapozva, hanem a történelmi alapban is van. Mint mérnökök szeretünk, ha kiszámítunk valamit, szeretünk egy egészen másféleképpen megállapítani valamit, hogy ugyanaz a szám jön ki. Mert lehet, hogy az első szám az a hibás valami. De meg lehet állapítani, hogy mikor volt az özönvíz a történelmen keresztül. Itt lehet látni, hogy a korai civilizációk özönvíz után teljesen hirtelen megálltak. Az egyiptomi óbirodalom az 800 évig virult, és utána hirtelen körülbelül úgy a 100 évre az özönvíz után teljesen megszűnt. Ugyanezt történt, vagy még azt mondom, hogy a piramisok, amik a Szfinx, meg ezek, amik épültek, ezek mind az özönvíz előtt épültek. És majd megmutatom, hogy lehet látni, hogy mi történt velük az özönvíz által. A meszopotámiai dinasztia is kb. 500 évig virágzott, de az özönvíz után, abban az időben hirtelen ez is megállt. És azért, mert meghaltak, és újra kezdődött a történelem. A korai Stonehenge civilizáció szintén 500 évig virult, és utána vége volt. Szóval ez megint egy ilyen bizonyíték arra, hogy ezek a civilizációk különböző részén a Földnek hirtelen, majdnem abban az időpontban lett a végük. És igen, megint csak az, hogy az özönvíz után egy pár száz év kellett, hogy újra felépüljenek ezek az egyiptomi, a meszopotámiai civilizációk. Szóval ez mutatja, hogy nem folyamatos volt, hanem özönvíz után a Noé kijön a bárkájából, a fiai benépesítik a világot, és akkor kezdődik a dinasztia előről. Ez egy kicsit, lehet, hogy technikai lesz, ezt lerövidítem, de ezt itt hagyom annak, aki tényleg éjszaka nem tud aludni, és ezzel akar foglalkozni, hogy a világ népessége jelen pillanatban majdnem 8 milliárd. Itt, amikor ezt csináltam, ez a 2017-ben készült először, és ez itt mutatja, hogy
hogy szaporodtak az emberek 1650-től. Ott akkor kezdődött tényleg, hogy volt népszámlálás, és hirtelen itt 7,6 milliárdról van szó. Ebben bocsánat, még akarok valamit mutatni. Ez azért érdekes, mert ebből meg lehet állapítani, hogy ez mikor kezdődött, hogy erre a fokra, érjük el 2017-ben. És van egy egyenlet, a kalkulusz egyenlet, a népszaporodással. Ha meg tudjuk állapítani ezt a constantet, ami bent van, és ezt meg lehet állapítani ebből, akkor visszafele lehet vezetni ezt az egyenletet. És azt csináltam itt, hogy ha visszavezeted, a piros ez, amit most, vagy ahol most tartunk, és a fekete ez, ami extrapolálja a világ lakosságot. És ez passzol megint az özönvízzel, hogy itt kezdődött az emberi lakosságnak a szaporodása. Ez annyira fontos, mert hogyha netán azt mondanánk, hogy 4000, Krisztus előtt 4000-ben kezdett volna az újra szaporodás, akkor ez a kék a görbe lenne, ami teljesen más, mint amit most tapasztalunk. Szóval ez megint egy különleges, különálló bizonyíték, hogy az özönvíz a 2400 körül történt. Ez csak, amikor ezt megcsináltam, kicsit szórakoztam, úgyhogy elnézést, de itt vagyunk most, és hogyha ugyanezt az egyenletet használjuk, hogy előre megyünk, akkor így néz ki a jövő. Hogy a jövő következő 15 évben eléri azt a pontot, ahol ez az illető, ez egy ilyen szociológus volt, aki azt mondta, hogy a világ csak 10 milliárd lakost tud fenntartani. Úgyhogy nem tudom, hogy ez igaz, ez csak érdekes szám. De ez azt mondaná, hogy ezt a kort körülbelül 6 és 26 év múlva elérjük a 10 milliárdot. Hogyha egy konzervatív prediction-t használnák, akkor itt lennénk. És ezt csak azért hoztam ki, mert érdekes, hogy ez a népesség növekedés, ez egy jele, hogy Jézus visszajön, mert ez nem élhetünk olyan sokáig, 100 meg 200 évig, mert a világ lakossága szaporodik, és erről tudnak mások is. És Jézus is megemlíti azt, hogy amikor mondja, hogy ő elmondta, hogy mint a Noé idejében olyan lesz, amikor ő eljön, hogy a népek szaporodtak. Tehát ez az időpont. A Krisztus előtt 2300-2400-ban történt ez az özönvíz. Na most az, hogy hogyan történt ez. Egyesek azt nem fogadják el, hogy ez egy globális özönvíz volt, hanem egyesek azt gondolják, hogy ez csak egy ilyen valami local árvíz volt, ahol elhaltak emberek. De a Biblia azt állítja, hogy minden élőlény és minden állat elpusztult. Nem csak egy részen, mondjuk Kínában, mert Kínában is voltak özönvizek, hanem az egész világon az emberiség, az állatok minden mennyisége elpusztult. A Mózes Isten mondja, hogy és eltörlök a föld színéről minden állatot, melyet teremtettem. Ez a másik rész, Mózes 7:21, és oda vesze minden földön járó test, madár, barom, vad, és a földön nyüzsgő minden csúszó-mászó állat, és minden ember. Mindez az, aminek a órában élőlélek lehelet van. Szárazon való közül minden meghal. Szóval itt a Biblia hangsúlyolja ki azt, hogy minden, nem csak egy pár. Aztán ez is egy Biblia vers, hogy azután a vizek felette igen nagy erőt vevének a földön,
és a legmagasabb hegyek is mindent elborítottak, mely az egész ég alatt valának. 15, kb. 8 méterrel növekedik a vizek feljebb, mindenek utána a hegyek elborítottak vala. Szóval a Biblia mondja, hogy ez nem csak egy dagály volt, hanem itt mindent elöntött, a hegyeket is, a legmagasabb hegyet is. Szóval globális volt ez az özönvíz, nem csak helyi. Itt van, ezt találtam, ami nagyon érdekes. A Smithsonian Institute-ban egy illető, ő megnézte, hogy hol találtak fosszíliákat az állatokról. Ezek az emlősök fosszíliái Amerika, Dél-Amerika, Európa, Ázsia, Ausztrália, még itt az Antarktikán is vannak emlős fosszíliák. Ez az egész, ami 500 000, több mint 500 000-ből áll. És ez mutatja itt megint, hogy ez a ítélet, ez a halál, ez az emlősöknek, ez az egész világszerte volt. Nem csak, hogy valahol itt-ott meghaltak. A bárka, azt írja a Biblia, hogy a 7. hónapban, 17. napján megfeneklett az Ararát hegyén. Tehát ez azt mutatja, hogyha megnézzük, hogy néz ki, ahol az Ararát hegy van, itt gondolják, hogy valahol itt szállt a bárka át meg. Talán innen valahol indult a Noé, amikor megépítette a bárkáját. És ez a réteg, ez nem hegyes, ez lapos. Az, hogy a hónapokig itt álljon a víz, és fölmenjen az Ararát helyére, ez megint azt mutatja, hogy itt nagyon sok víz, és nagyon sokáig ott állt. Nem csak egy hirtelen vihar volt. Igen. Megint, hogy ez nem lehet csak, hogy egy ilyen lokál árvíz legyen. Ha az árvíz nem lett volna globális, hanem lokális, akkor Noénak nem kellett volna építeni egy bárkát, hanem csak átmentek volna a következő hegydombon. Az állatoknak is szépen oda mehettek volna, és nem kellett volna bemenni a bárkába. A Noénak nem kellett volna 8 hónapig az állatokkal együtt lenni, de azért kellett, mert az egész föld el volt öntve vízzel. És az özönvíz után Isten megígérte, hogy soha többé nem pusztítja el minden testet az özönvízről. És itt a hangsúly az, hogy nem pusztít el minden testet. Tudunk, hogy vannak halál esetek vízáramokban. Kínában volt egy nagy halálos árvíz, ahol állítólag 1 és 4 millió között meghaltak a kínaiak. Szóval Isten nem azt mondta, hogy nem lesz, de nem fog minden élet meghalni. Igen. Tehát most visszatérünk megint az özönvíz kezdetére. Hogy írja a Biblia, hogy történt ez? Először is meghatározza, hogy amikor Noé 600 esztendős volt, akkor fakadtak fel ezen a napon a nagy mélység minden forrásai, és az ég csatornái megnyilatkozának. Ez a leírás, ez pontos, és ez nagyon érdekes, mert itt nem csak esőről van szó, hanem arról beszél, hogy felfakadnak a nagy mélység minden forrásai. Nem csak, hogy felfakadnak forrásai, hanem nagy mélység, amit majd később látjuk, hogy mit jelent az a nagy mélység. Különben a Noé nem tudta, hogy honnan jön a víz. Annak halvány fogalma se volt, mert ő csak azt látta, hogy esik az eső, és katasztrófa van. Itt egyedül az Isten tudta, hogy honnan jön a víz, és majd megmutatom, hogy a mostani tudományok, felfedezések alatt nagy mennyiségű vizet találtak a földkéreg alatt, ami
többször annyi, mint ami az óceánok vannak a Földön. És esik a Föld 40 napig. Ezt mondtam már, hogy a nagy mélység, ahonnan ered ez a víz. Igen, erről beszéltem már. Szóval itt ez egy kép, egy illusztráció, hogy vajon hogy nézhetett az ki, ha valaki egy repülő vagy egy űrhajós megnézte volna. Így képzelik el, hogy ez amikor megrepett a Föld, és a nagy mélység megszakadt, a Föld alul, a kéreg alul ez a óriás mennyiségű víz kiszakadt, és elöntötte a Földet. Ez a kép, most így néz ki a tengermedence. Itt felismeritek a kontinenseket, Afrika, Dél-Amerika, Amerika, Ázsia. Ezek a repedések, ahol erre is nemrég jöttek rá, hogy észrevették, hogy a Földön ilyen óriási repedések vannak. És ezek a repedéseken keresztül ez az, ami szétválasztotta és szétnyomja a kontinenseket. És ezek a repedések, hogy jobban megnézzük, meglátjuk, hogy mit képvisel ez. Ez a bizonyítéka, ez a repedés bizonyítéka, hogy itt a nagy mélység forrásai megnyíltak. Az evolúció szerint nincs magyarázat, nincs értelem, hogy miért történt ez miért váltak el a kontinensek egymástól. Mert értelmetlen nekik. Ha ő szerintük ezek a kontinensek pár 100 millió év, talán billió évig együtt voltak, miért volt az, hogy hirtelen az egész megszakadt? Nincs magyarázatok erre. Az özönvíz, ahogy elkezdődött, hogy a föld kérge, a mélyek, a források, mély források felszakadtak, aztán amikor vége van utána, és bezárulának a mélység forrásai. Ez megint érdekes, hogy itt először úgy kezdődött, hogy a föld mély forrásai felszakadtak, és utána esett az eső. Most meg a végén meg, hogy ezek bezárulának, a mélység forrásai, és az égcsatornái megszűnt az eső az égből. Tehát itt van egy ok és a konzekvencia. A kettő összefüggésben van. Itt nem arról van szó, hogy valami óriási trópusi vagy óriási vihar volt, ami elöntötte az embereket, hanem itt mind a földből indult, és utána, amikor az megállt, akkor megállt az eső, és utána visszamegy igen. Szóval ez fontos ezt megnézni, hogy mi a kezdete, és mi a látható, hogy az eső az, ami elöntötte az emberiséget. Okay. A Biblia azt úgy fejezi ki, hogy amikor vége van az özönvíznek, hogy a vizek, amik elöntötték a hegyeket, visszamennek, ahogy mondja, és elmennének a vizek a földről folyton folyván, szóval megy vissza. Az a szó, hogy elmennének, az héberbe ez a szó, hogy a szab. Ez a szó, ez mindig azt jelenti, hogy onnan oda megy vissza, ahonnan jött. És ez egy pár helyen használja ezt a kifejezést, nem mindenhol használja, de ez a helyek, ahol használja, hogy amikor megemlíti, hogy az ember porból jött, és a porból mész vissza. Tehát megint azt mondja, hogy innen jöttél a porból, és visszavész a porba. Amikor Noé kiereszti a galambot, a galamb, amikor nem talál szárazföldet, akkor visszarepül a bárkába, és visszamegy oda, ahonnan jött. Ez is a Bibliában, amikor a Szára elküldi a szolgalányát, és az angyal mondja
a szolgalának most hirtelen nem jut eszembe a neve. Köszönöm szépen. Hogy az angyal mondja neki, hogy térj vissza a Szárához az ő kezét megint. Szóval a fontos az, hogy mert az emberek nem tudják, hogy ment vissza a víz, ahonnan jött. De a Biblia azt mondja, hogy hova? Visszament. Az egyik feltételés szerint az, hogy talán amikor a víz elöntötte a földet, hogy 8 hónap alatt elpárolgott ez az extra víz, és lecsapódott, mint jég a északi sarkon, a Grönlandba, Antarktikába. Hogy ez oda került a víz. De a problémával az, hogy itt ha az összes jég elolvadna a Grönland, Antarktikába és Alaszkába, az összes víz, az óceán vizet csak 75 méterrel emelkedne fel. Hát, hogyha az lett volna, hogy 75 méterrel van szó, akkor tulajdonképpen nem takarta volna, borította volna be a magasabb hegyeket, amit több mint 75 méter. Tehát akkor nyugodtan az állatok meg az emberek fölmentek volna kicsit magasra, és megmenekültek volna az özönvíztől. Egy másik feltételezés az, hogy a kontinentek elváltak, és ahogy elváltak, összeütköztek, és felemelkeztek a hegyek, ahol voltak, és ezért így lefolyott a víz, és így lett az, hogy újra szárazföld lett. De ebben az a baj, hogy a Biblia szerint a kontinensek csak az özönvíz után 100 évre történt az, hogy a kontinensek elváltak. Amikor Noé még a bárkában volt, akkor a kontinensek még nem váltak el, mert ezen keresztül tudtak az állatok visszamenni oda, ahová a világ részére, Ausztrália, meg Dél-Amerika, mert nem voltak ezek a nagy tengeri távolságok. Oké, összefoglalása hirtelen, mert itt nagyon sok, és itt rengeteg anyag van, úgyhogy tudom, hogy ez itt kicsit olyan, mint hogyha egy tűzcsapból próbálná inni, hogy hirtelen rengeteg, de azért megállok egy kicsit, hogy hol vagyunk, és szóval először is az, hogy a Bibliából meg lehet állapítani, hogy mikor volt az özönvíz. Az özönvíz a Biblia szerint kb. 2400 évvel Krisztus előtt, vagy 4400 évvel ezelőtt történt. Az özönvíz a föld mélyéből jött, az özönvíz elborította a magas hegyekét 7 hónap és 14 napig, és aztán az özönvíz 8 hónapig tartott az özönvíz után, hogy a víz visszatért a föld mélységébe. Noé 10 hónapig és 21 napig volt a bárkába, és azután 50 napig tartott, míg a föld száraz lett, a Biblia szerint. Na most akarok beszélni arról, hogy történt, hogy jött ki a víz a föld mélységéből, és hogy ment vissza. Itt az én specialitásom a fluid mechanika és termodinamika, ebben foglalkoztam, és több programot írtam, amit még most is használnak. Néha felhívnak, hogy mit jelent ez, és már nem emlékszem nagyon. De minden esetre még használják, amit jól esik. Ez az ábra, ez képvisel, ezt én csináltam, de nem vagyok én egy artista, szóval itt van ez a tengervíz, az özönvíz előtt, itt van a víz, a hegyek a tengerből kiállnak, ez a földkéreg, ahol a kontinensek meg a hegyek ülnek. Na most a földkéreg alatt van ez a vízkamra. Ez a vízkamra, itt, mivel hogy alulról melegszik a víz, a föld magma, nagyon forró és nagyon meleg a víz.
innen a földköpeny, és ezek nem az én számaim, ezek a tudósoknak a számai, ott több mint 870 Celsius. Tehát ez a víz körülbelül 700 Celsius képvisel. És ez olyan, most ha el tudjátok képzelni, hogy ha van egy kukta, amit víz van, és elkezded melegíteni alulról, ugye az a kukta, jól mondom? Igen. Akkor a nyomás belül megy föl. Ha nem veszed le a tetejéről azt a kis a súlyt, akkor felrobbanna az a kukta. De ha leveszed, akkor kiereszti az erőt, és kijön a víz belőle. Szóval ez az özönvíz előtti állapot, ez amikor az özönvíz történt, tehát itt megrepett a föld kérge, és ez a nagynyomású víz, magas hőmérsékleti nagynyomású víz, ez kilő itt a földkérgén keresztül, és itt én ez a 10 000 atmoszférát választottam, majd később megmondom, hogy mi ennek az alapja, ennek a 10 000-nek. Most csak mondom, ez egy nagy szám, de lehet, hogy ez több is lehetett. Ez csak egy szám, ami jó a jégkorszakkal kapcsolatban. Tehát itt jön ez a magas hőmérsékleti, magas nyomású víz, ahogy megy föl, itt visz magával homokot, sarat, mindent, ahogy ez föllövi a magas atmoszférába, és attól függ, hogy milyen magasra megy föl, vagy visszajön, mint víz, vagy jég, vagy a víz, jég, homok és iszap keverék. És aztán majd lehet látni, hogy ezt lehet látni az eredményét a föld, az életvilágra, ami megszűnt. Hogy tért vissza a víz? Amikor megállt equilibriumba került a tenger és a víz alatt, a kamrába, most már nem 10 000 atmoszféra van, hanem mondjuk talán 80 atmoszféra, hasonló, mint a tenger nyomása. Amikor megáll, akkor az történik, hogy itt a víz, a tenger a hegyek fölött hidegebb, mint itt a víz a föld alatt. És ez a hideg víz, ahogy megy be, ez lehűti a vizet itt a kamrába, és ahogy hűti le, ez szívja vissza a vizet a föld kérge alá. Ez olyan, mint amikor ezt a kuktát megint használom példának, hogyha fölmelegíted, és olyan magas nyomásra kerül, hogy leveszed a tetejéről azt a kis súlyt, és utána kilövi a húslevest a plafonra, és ezt mi személyesen tapasztaltuk, hogy kimegy, és a jóformán nagyon kevés marad. De ha mi azt a lábost, azt a kuktát berakod egy úszómedencébe, akkor az a hideg víz visszamegy be a kuktába, és lehűti a húslevest, és szépen visszaszívja a vizet magába. Anélkül, hogy kellene a gravitáció behúzza. Hát remélem, ez értelmes volt. Ez csak azoknak, akiknek, mondom, éjszaka nem tudnak aludni. Ez a termodinamika, a víznek a property, tulajdona, köszönöm. A víz tulajdona. Ez a magas hőmérsékletű víz a sűrűsége, ez a piros vonal, és ez képviselné az özönvíz előtti állapotot a kéreg alatt. Ez a kék meg azután, hogy már kiment a víz a föld kérgéből, és lement 80 atmoszférába. Ez a víznek olyan property, tulajdonsága van, hogy itt egy nagy változás van a víz sűrűségében, ezen a 700 fok. A 700 fok az, amit említettem, amire gondolják, hogy az van a föld kérge alatt. Hogy itt egy nagy változás van a sűrűségben. Na most
itt csak röviden egy ábra, hogy először az özönvíz előtt a magas nyomás, magas hőmérséklet volt, utána lement a nyomás, és 75%-a a víznek kiszabadult, és utána, hogy a hideg víz visszament, föltöltötte, hogy ugyanarra a pontra került vissza, mint ahonnan indult. Ez nem csak egy rajz, hanem ez alatt egy energy balance, energiát össze lehet hasonlítani, hogy ez tényleg ezeknek van fizikai alapja. Na most ez érdekes, hogy ezt is nemrég fedezték föl, hogy a föld alatt rengeteg víz van. Ez a Kola sziget a Oroszországban, ott lefúrtak több mint 12 mérföld mélyre. Ez az eddig még a legmélyebb, ahová lefúrtak. És amit találtak ilyen a tengeri, egységű tengeri planktonokat, 24 fajtát a föld mélyébe. Ott nincsen, a planktonnak kell a napsugár, úgyhogy ott nem élhet, hanem oda bekerült, oda vissza lekerült oda. És nem csak azt találták, hanem azt is találták, hogy ott folyó víz volt a mélységben. Úgyhogy ez megint először felfigyeltek arra, hogy mit jelent a folyóvíz ilyen mélyen. Na most ezek a legújabb felfedezések, ez körülbelül 20-50 évvel ezelőtt fedezték föl. Ez a cikk a Nature World News-ban megjelent, és azt mondta, hogy több 100 kilométer a felszín alatt a reket víztározó, amely képes lenne 3-szorosan megtölteni a Föld óceánjait. Szóval rájöttek arra, hogy itt a Föld alatt olyan sok víz van elraktározva most, hogy ha az kijönne, többször elöntené a Földet. 3-szor több, mint amennyi van a tengerekben. Ez egy másik cikk a Daily News-ban, hogy azt mondja, hogy a földköpenyben annyi víz van, mint az összes óceánban. Ez az illető, az a Northwest University-ben, ő volt az, aki először rájött ezekre a nagy mennyiségű vizekre a föld alatt. És ezt azt mondta, a köpenybe zárt hatalmas mennyiségű víz arra kényszerít minket, hogy jobban elgondolkodjunk azon, hogyan került oda. Vagy talán hogyan lehetett mindig is ott. A köpeny megszilárdulása óta. Tehát azt mondják, hirtelen elkezdtek gondolkozni, ez a rengeteg víz honnan jött, és talán mindig ott volt. Megint egy másik cikk, a Nature World, hogy ez a hihetetlenül hatalmas föld alatti víztározó a földköpeny hatalmas rétegében reked, ahogy ez van az víz. Ez azt jelenti, hogy a földön levő vizet alulról nyomják föl a felszintre, és nem, amit eddig elképzeltek, hogy a víz ilyen üstökösök hozták a földre. Mert ez az evolúció teóriája, hogy azért van a földön ilyen sok víz, mert a millió, meg billió, meg ki tudja mennyi üstökös bezuhant a földbe, és ezen keresztül lett a víz. És azt mondta, hogy ezt most már nem gondolják, hogy ez így történt. Ez egy illusztráció, hogy talán hogy néz ki a föld alatt, itt a földkéreg. A földkéreg különben olyan vékony, mintha ez egy tojás lenne, mint a tojáshéj. Úgyhogy nem nagyon vastag, nekünk több 100 kilométert jelent, de a föld mértékében ez csak egy tojáshéj. Itt van az, amit gondolják, hogy ilyen óriási mennyiségű víz van, itt a magma, ami melegíti ezt a vizet, és amikor megrepett a föld, ez a víz, itt jött ki a földből, ezen a repedésen, és most látják, hogy ilyen
hidrotermális szellőzők vannak, ami mutatja, hogy még mindig jön ki a víz a föld mélyéből. Ez a kép ezt a Galapagos szigetemben fedezték fel 1977-ben. Ez volt az első, hogy látták, hogy ilyen a föld mélyéből jön ki a víz, a nagy mennyiségű víz. Ez megint egy kép, egy ilyen a hidrotermális ventilator, ami mutatja, hogy itt milyen energikus a víz folyás. 11-től 20 km óránként sebességgel jön ki ez a víz. Na most azért jön ki a víz, mert azután, hogy visszament a víz a kamrába, a magma még mindig melegíti, és ez a víz, ahogy melegszik, terjed és nyomja vissza a földet, a vizet a földre, de nem olyan erősen, mint az özönvíz előtt. Ezek a helyek, ahol a repedéseknél, és csak a repedéseken találnak ezeket a hidrotermális szellőzőket. Tele van a világ, itt a Atlantik óceán, a Csendes óceán, és stb. Ez, mivel hogy így elterjedt, ez azt bizonyítja, hogy ez a víz mennyiség nem csak egy helyen van, egy kontinens alatt, hanem az egész föld a kéreg alatt van. Hogy itt is, meg ezek. Szóval ez megint alátámasz az, hogy az a rengeteg mennyiségű víz a föld mélyéből jött ki. A Biblia különben, ami érdekes, hogy erre most jöttek föl 50 évvel ezelőtt. De a Biblia kitér már erre 1000 évvel ezelőtt. És itt vannak a Biblia versek, amik mutatják. A 136. Zsoltárban a Zsoltári író írja, hogy aki kiterjesztette a földet a vizek fölé. Amikor ezt először olvastam jó pár évvel ezelőtt, nem tudtam, hogy ez mit jelent. Hogy lehet a földet a vizek fölé terjeszteni? De értelmetlen. De most már tudjuk, hogy tényleg a föld alatt van a víz. A 24. Zsoltárban az Úré a föld és annak teljessége, mert ő alapította azt a tengerekre és az árvizekre helyezte. Szóval megint a Biblia helyesen meghatározta, hogy a föld alatt rengeteg mennyiségű víz volt, ami aztán előtte. Ez az összefoglalása megint, hogy emlékezzünk, hogy miről beszéltünk. Az idővonal Ádámtól Krisztusig 4088 év, nincsenek hézagok. Az özönvíze a 2400 Krisztus előtt volt, a Biblia meghatározta, hogy akkor volt, és a világ történelem bizonyítja, hogy akkor történt, hogy ezek a nemzetségek megszűntek. Az özönvíz a föld alatti üregből származott, a nagy mélységből, és elborította az egész földet, ahogy a Biblia mondta. Az árvíz a gravitáció hatás alatt újra visszaszívta, és visszatért a földbe alá a víz. És ezek a föld alatti hidroterminálok, nyílások mutatják, hogy még mindig ott létezik. Több víz van a föld alatt, mint az óceánokban. Most ez érdekesebb lesz, ez volt az unalmas rész, amit eddig beszéltünk. Most mutatom, hogy mi a bizonyíték, hogy ez a globális fenomenon, ez a közelmúltban történt. Itt van egy kép a Szahara sivatagról, ahogy ma kinéz. Itt a homokdunnák vannak a Szaharában. Az átlag méret, az átlag mélység a homokban az, ami 150 méter, ez az átlag. Innentől idáig 150 az átlag. A legmélyebb 320 méter a maximum, hogy rengeteg. Na most ezt a tudósok elfogadják azt, hogy
Tudósok elfogadják azt, hogy 5000 évvel ezelőtt a Szahara nem volt a homokkal beurítva, hanem egy zöld trópusi tele állatokkal élet volt. 5000 évvel ezelőtt, ami megint az özönvízzel van, az özönvíz mondjuk 4400-5000 évvel ezelőtt a Szahara sivatag zöld volt. És igen, még azt akarom mondani, hogy itt ez a cikk itt lent, ez megjelent, és ők bevallották, hogy a Szahara egy szempillantás alatt változott zöldből sivataggá. Előtte tavakból és vízilovakkal és zsiráfokkal volt tele füves területből. Szóval ők is látják, hogy ez nem egy valami lassú átállás volt, hanem ez egy hirtelen, egy drasztikus szempillantás alatt. Ez is egy idézés, hogy Észak-Afrika 5000 évvel ezelőtt hirtelen földrajzi átalakulása a Föld egyik legnagyobb éghajlati változása volt. Próbálták ezt ilyen atmoszférik modellekkel reprodukálni, és képtelenek voltak, mondták, hogy a éghajlati modellek nem képesek reprodukálni ezt a 6000 évvel ezelőtti Észak-Afrikában létező növényzeteket és a nagyságát. Az átalakulás a kontinens északi felén szinte azonnal lezajlott, állapítja meg az új tanulmány. Itt vannak, ezek most mutatok egy pár képet, a faragványokat a Szahara sivatagban, ahol most nincsen más, csak a homok. A vízibi, a zsiráfok, elefánt, gazellák. Találtak ős erdőket, ahol most csak homok van, ami azt mutatja, hogy azelőtt óriási erdők léteztek, most már csak megkövesedett a fák vannak. Ez a Szahara-Szudán részén van. És ez nem csak a Szahara sivatagban volt, hanem a Szahara sivatagtól egész a kínai, a Góbi sivatagig terjed. Itt lehet látni, hogy innen, ez a mostani kép a világról, innen a homok, Arábia, Szíria, Irán, a Turkmenisztán és a Góbi a sivatag a Kínában. Itt mind óriási homokkal, dunnákat lehet találni. Ezek képek, hogy néz ki a rengeteg homok a Szaharába. Ez a libiai sivatag, óriási, megint pár száz mérföld vagy méter mély. Itt van az arábiai sivatag, itt az irániai sivatag. Ha megnézitek, itt egy ember áll a homokdunna tetején, szóval lehet látni, hogy milyen fantasztikus mennyiségű homok van. Ez Kínában van, ez a Góbi sivatag a Kínában. Ezek megint rengeteg mennyiségű a homok. És erre nincs magyarázat, vagy van magyarázat, de a magyarázatot, amit most fogok mutatni, majd meglátjátok, hogy milyen gyenge. Honnan jött az a sok homok? A tudósok szerint régen volt egy óriási tenger, ami ma mostan Afrika és Európa között, ahol a földközi tenger most van. És ők feltételezték azt, hogy ez a rengeteg víz elpárolgott 5000 évvel ezelőtt, és magán után hagyott ezeket a homokdunnákat. De majd megmutatom, hogy miért helytelen az. A másik felfogás az, hogy régen ahogy lefolytak a hegyről, elmostak a hegy egy részét, és lerakódtak ezek a óriási a dunnák. A harmadik az, ami nekem érdekes, hogy a tudósok, amikor bajba kerülnek, mindig bedobnak olyat, hogy a föld tengelye elmozdult, mert nem tudják, kivitatkozik avval, hogy a föld tengelye elmozdult. De ők azt mondják, hogy a föld, a tengely az elmozdult, és egy erős szárazságot hozott létre. Na most
Ez, hogy ha egy tenger felszárad, az nem jelenti azt, hogy a homokot találunk. Ezek a képek mutatják, hogy ez a Salt Lake, a Utah, Amerikában van, ami egy óriási nagy tó, amit felszárad, de nincs homok, hanem sár van, megkeményedett sár van a helyette. Ez Bolíviában van. Itt szintén ez a tó, amikor felszárad, nem hagyott maga után homokot, hanem csak a sarat. Szóval nincs itt. Ez Kaliforniában van, ez a Roger Dry Lake a Nevadában, ahová olyan kemény a sár, hogy itt a Space Shuttle-t használták, hogy leszállt, amikor visszajött az űrből. És a nagy terület 166 négyzetkilométer, és megint itt nincs homok, ez mind csak, én itt voltam, jártam ezen, ez majdnem olyan, mint hogyha a cementen járna, annyira kemény az a föld. A homok lerakódás az árvízi modell szerint. Ezek a nagy homok dunnák úgy keletkeztek, hogy amikor a föld mélyéről kiszakadt a víz, és magával vitte az iszapot, a homokot, a sarat, stb., és így vissza lezuhant a földre. Ez a magyarázat, hogy miért van. És lehet látni, hogy nem csak a sivatagban rengeteg homokot lehet látni, hanem lehet látni, hogy a piramisok és a szfinx, ezek egy időben a homok temette be őket. A piramisok kb. 2600 Krisztus év előtt épültek, 200 évvel az özönvíz előtt. A szfinx körülbelül 4500 és 2500 év ezelőtt között épültek. A piramisok is, ezeket nem homokra építették, hanem egy komoly szilárd talajra. A piramisok és a szfinxek később betakarta a homok, amit megint nem tudják, hogy honnan jön. Eredetileg a piramisokat így nézhettek ki, ez körülbelül 3000 év és 2500 év előtt történt. A piramisok eredetileg be voltak takarva sima a kövekkel. De ma így néz ki. Itt ezek a piramisok most már csak a King Tufu piramisában maradt meg az a felső réteg, a többi mind elmosódott, mindegyiken hiányzik. Majd lehet látni, hogy nézett ki. Szóval ez az árvíz, víze, vagy lejött, vagy amikor ment vissza, elmosta magával, az egy erős áram lehetett. Csak a külső részét lehet látni a Khufu piramisának a tetején. Közelebbről így néz ki a piramis teteje. Még mindig lehet látni a írást, amit az egyiptomiak készítettek. Elmentünk Eszterrel, én nagyon szeretem a piramisokat, foglalkozni velük, és elmentünk oda, itt vagyok én, és lehet látni, hogy ez megmaradt egy ilyen felszíni réteg, ami sima volt, de ezek nagy kockák, nagy kődarabok. Így néz ki a lépcsős piramis. Itt is lehet látni, hogy valamikor ez be volt takarva, de most már csak a hézagos. Ez a hajlott piramis, itt is lehet látni, hogy itt hiányzik ez a felső réteg. Ami érdekes, hogy a szfinx alján itt lent, ez a kép, hogy mit mutat, hogy néz ki. Először itt lehet látni, hogy ilyen vízerózió, ami elmosta a vizet, vagyis a követ, ahogy folyt le. És erről nem tudták, hogy ez mit jelent. Mindig azt gondolták, hogy ez talán valami a szél és homok okozta ezt.
geológus, egy újságíró elment oda, aki szintén geológus volt, és lefényképezte itt az alját ennek a piramisnak, és megmutatta a barátjának, hogy aki geológus volt, de nem mutatta meg neki, hogy ez a szfinx, csak azt mutatta, hogy ez az alján. És megkérdezte, mi a véleményed, hogy mi okozta ezeket a vonalakat a kőbe? És az illető azt mondja, hogy ez klasszikus vízerózió, hogy a víz lefolyt, így azt aztán megmutatta neki a felső részt, hogy ez a szfinx, és az illető azt mondja, oké, ez nem nyúlok hozzá. Ez egy régi fénykép a szfinxtől, megint lehet látni, hogy majdnem teljesen be volt takarva homokkal. Ez egy másik kép. Ami érdekes, hogy az archeológusok megállapították, hogy tulajdonképpen csak 5%-át látjuk, ami a Szahara sivatagban van. Hogy 95%-a a piramisoknak, meg a különböző épületeknek el van temetve a homok alatt. Tehát amit eddig láttunk, ez egy kis része annak, ami még mindig a homok alatt van. Így néz ki egy egyiptomi város, a Tanis. Ha repülőről lefényképezzük, akkor így néz ki, lehet látni valamit ott. De hogyha egy ilyen radarral megmérik, akkor ugyanott, ahol nem láttak semmit, a városnak a maradványait lehet látni. A sivatagban, Szaharában találtak 40 millió éves bálnafosszíliát a Szaharában, és megint nem tudják, hogy honnan jött ez a hely. Ez itt van valahol lent hogy hívják, Whale Múzeum. Nem tudják, hogy miért kell. Itt van egy másik kép, egy harcsa, a fosszíliája, ami óriási a Szahara sivatag közepén. Ezek a következő pár kép lehet, hogy itt a gyerekeknek be kell hújni a szemüket, de ez mutatja, hogy nem csak az állatokat temette el a homok, hanem az embereket is, ahogy a Biblia mondja, hogy minden élet meghalt. Ezt a fosszíliát találták itt egy emberről, aki úgy néz ki, hogy valami miatt megpróbálta védeni a fejét, egy ilyen köcsökbe bedugta a fejét, mert biztos valami hullott le az égből, és így eltemette a homok. Ez angolul úgy hívják, hogy pothead. A pot az a kábítószert is képvisel. Ez szintén találtak ilyen óriási sírokat, ahol emberi csontváz eltemette, és ez körülbelül azt mondják, 250 csontvázat találtak, és az illető, aki erről a cikket írt, azt mondta, hogy állatok csontjait találtak, amelyek már nem élnek a sivatagban. Szóval megint itt egy hirtelen valami pusztulás volt. Ez egy kép, megint egy ember, ez az illető, ez elnézés, hogyha kicsit zavaros, de ez az illető úgy néz ki, hogy amikor eltemette, az ujja a szájában van, mert talán kínok között halt meg. Szóval, igen. Ez a kép, egy anya két gyermekével megtalálták, és úgy néz ki, hogy a kezüket fogják, vagy visszamegy talán, bocsánat. Ahogy tudták, hogy valami veszély van. Hát ez a Noé első részének vége, és majdnem pont másfél óráig tartott az egész, úgyhogy most mi megjutalmazunk titeket, hogy ihattok kávét, és folytatjuk, ha érdekel, folytatjuk a következő részeket. Köszönöm. Őszintén én egy vastapsot vártam, mert az a magyaroknál...
Köszönöm. Tibi bácsival lehet közben beszélgetni, nagyon jó Ja. óra. Azt nem tudom. Jó, hogyha már ilyen 17-18 percen visszajöttök, vagy 50 perc. Igen, minél hamarabb, annál több idő lesz a kérdésekre, hogyha van kérdések. És remélem a gyerekek nem nagyon unalmas. Most jönnek a dinoszauruszok ezután. Úgyhogy